Visszadobja a lehetőséget a német és lenti birkózást választ. Barna Chexis. Barna Chexis. Egyetlen van hátra, ha így maradna, akkor az első menetes hosszúításnak köszönhetően és pontszerzésnek ugye Szruki Alex nyerni a meccset, de még van hátra másfél perc. Gyerünk Alex! Másodszor elkezéssel, akkor a liget meghozó. Nagyon jó szurkolások, hogy tovább, fél perc. Után második mérkőzésen is megjelenik a C szőnyeg, Higler. Challenge position on mat B. Whereas we analyze the action from Sting. Action was by blue and red wrestler lose control. 2 points for blue and finally this is not 2 points, this is 1 point for red for reverse. 2 blue, 1 red. Then also here there is a danger position, 2 points for red, and counter attack also red blue was in danger, 2 point blue. Also there is 2 point red for a danger position, and again 2 red for this turn. Magyarország negyeddöntő mérkőzés pedig már elkezdődött. 82 kilóban pirosban Ognjen Jakovlević, Szerbia ellenfele Kingman Kazakadzsijev, Oroszország.
célszólalóválás a Cristiano volt. A következő mérkőzés. Nyújtott a célszólalóvázat Jacsijev, Oroszország. Hát a